Na, úgy mindenkinek sziasztok! Itt késő este. Egy kis Forbidden West, ahogy ígértem. Na. Akkor folytassuk. De már itt hagytuk abba. Az az ördög segjuka, mint a... Üzébe is mondták a... Thor Ragnarök filmben, hogy a... Ott a... tornádó. Segítség, kutyák, vagy mik vagytok ti? Meg akartam volna menteni, na mindegy. Nem jött össze. Hát lehet, hogy ez nem lesz olyan hosszú. Itt van 6 óra. Ez most egy órás lesz, másfél. Hát a kereskedők akartunk venni, csak aztán nem volt neki semmi értelmes, úgyhogy nem is vettem semmit. Hát sajnálom, paci. Lehet bántam. I guess Silence used that machine to haul his prize. That must be the orb Silence stuck Hades in. And that door. Looks like a Pharaoh facility. Or a Zero Dawn?
take a look at that orb first. Várjunk csak. Come on, Hades. You still in there? Hades? Is that you? System threat detected. You don't look so good. You are the Aloy. Come to destroy me. Yes. Permanently this time. Even like this, you're a threat to Gaia. Once I resurrect her. So you have not yet secured Gaia back up. Then Gaia is dead. Earth and you too. Despite malfunctions, I have won. Silence asked you where to find a backup of Gaia? Data era memory structures disintegrated. Right. Because that would have been easy. What did Silence do to you, Hades? It's like you've been hollowed out. Silence interrogated me. And what did you tell him? Data era memory structures disintegrated. You don't remember any of it? I remember you. What, like me beating you at the spire? Okay, that's not going anywhere. Silence questioned you about the mysterious signal. The one that woke you, gave you consciousness. Who sent it? Signal transmitted by masters. And who are they? Masters woke me to destroy earthly life. Who would want that? Data era memories. Enough. It's time to finish this. Does Aloy still think she can restore Gaia? Save life? Nem hiszi, ő tudja, hogy vissza tudja állítani. Yeah, Aloy does. Then you are deluded. Extinction inevitable. What would you know, Hades? Twice you tried to destroy life on Earth, and twice you failed. The only extinction you ever brought about is your own. And there's no tricked out lands to save you this time. You are incorrect. 3 times. Hades extinguished life. What? You remember this? Yes, data intact. Non-viable biospheres aborted in years 254 to
6-8. So, that's centuries ago. It's what you were designed to do. Kihívásokkal is version 5. There will be no version 6. There won't need to be. I'm saving this one. Master override armed. To activate, state name and rank. Elizabeth Sobek, Alpha Prime. Extinction. Master override activated. Purging extinction protocol. Aloy, I see you've dealt with Hades. Yeah. Think maybe you can stay dead this time? It will. You can trust. Trust? Yes. Trust. As in, since I did what you could never do, and extracted all of Hades' priceless knowledge, you can trust that I was willing to actually let you destroy it this time. So back to holograms instead of face-to-face? What, afraid I'd stab you or something? There's a reason And using the same spyware. I see, so... all those times I called, you could have just answered? But I guess you just prefer to go on spying all this time. My world stopped revolving around you months ago, Aloy. I've had work to do. Countless hours of research, as demanding and time-intensive as it has been critical to the fate of this planet. Right, of course. You're just trying to save the world, too. That's right. The difference, of course, is that unlike you, I've produced results. Did you find a backup of Gaia or not? Oh, yes. I believe I did. Where? Voila. Why do you think I summoned you here? Behind that gene-locked hatch lie the ruins of the ancient facility where the Hades extinction protocol was perfected. A testing process that ran hundreds of trials, each of them using a backup of Gaia. Hades told you this? It took some convincing, but yes. So, are you ready to go get what you've been searching for the last 6 months? Or are you just going to stand there with your mouth open? You mentioned you've been busy. Exceptionally busy. But not so busy you couldn't teach Tanakh the rebels to override machines, ride them as mounts. Aloy, the only issue you should be concerned about is obtaining a Gaia backup. Perhaps if you focused more, you might actually see results. That's not exactly a denial, Silence. Take it any way you want. Just to confirm, Hades said that there are backups of Gaia in there. Yes. Or were anyway. 1,000 years ago. Backups that didn't get purged when Ted Farrow wiped every copy of Apollo. Correct. According to Hades, this facility could not be accessed by remote signal. Not even Ted Farrow could touch the data here. Backups. Data complete, Gaia and her subordinate functions. Everything needed to reboot the system. Restore control over the terraforming system, save life on Earth. And there. So Hades said. So what are you waiting for? Did Hades reveal the source of the mysterious signal? The one that woke it, tried to destroy life on Earth? Yes, it did. Care to share? In due time. First things first, Aloy. Last I checked, you still had a super-intelligent AI named Gaia to reboot. Yeah. The same Gaia who had to destroy herself 20 years ago because of the signal? It stopped being transmitted years ago. It's no longer a threat. What if it repeats? It won't. Even if it did, well... The details are complicated, but the signal required Hades to take effect. Delete Hades from any backup you reboot, and Gaia's safe.
Now stop wasting time. Go get a backup. All right. I'll search the facility for a Gaia backup. But just to be clear, Silence, if this ends up being another one of your tricks... It's a gene-locked hatch, Aloy. You're literally the only person who can open it. How could I set a trap inside? Trick me again, Silence, and our next conversation will be face-to-face. Though you won't have much to say, on account of my spear being buried in your throat. Aloy, thanks to me, everything you've desired, everything you've been fumbling about, unable to achieve for 6 months, is now within your grasp. Now, I know you didn't learn much about manners growing up a Nora outcast. But in a situation like this, you say thank you, and I say you're welcome. Hold for identiscan. Genetic profile confirmed. Entry authorized. Greetings, Dr. Soda. Please step inside. Please step inside. Please step inside. Are you kidding me? I think we're in luck. In luck? The door is completely messed up. Obviously. But despite the malfunction, you can still get through. If you'll be patient for a while longer. See those crystals there? The Osram call them fire gleam. They're combustible. Not nearly powerful enough to blast through a door like that. But maybe just enough to jolt it open a bit more. Exactly. It will only work with an igniter. I'm sending you the schematics now. To build it, you'll need some machine parts and the oil from a kindleweed plant. That only grows underwater, but you should be able to find some at the nearby lake. The parts are more complicated. You'll need a spark coil from within a Leap Lasher's power cell. Remove the power cell before you kill the machine, or else it'll break. Got it. Well, I already have some deep water kindleweed. Just need to get the parts. Betődő sziklatekert súlya. Jó, ezek a kengurukat kell ölni? Ajjaj. Those machines should have the parts I need for the igniter. I should scan one of them. My focus can show me where the part is. Na, várjatok csak.
Ez még. És loot. Gotta get more ammo. Jaj! Kis foxot nem akartam bántani. Hú, az anyád. That's the last of it. Where the... Szegény Foxy. Vetődő szikletek. De ezeket kell csak kinyírni, nem? Vagy rajtuk van egy olyan eszköz, amit le kell ütni a listát. Vagy ezek nem azok voltak a kenguruk. Pedig ezeket kell bántani. I'll fill up all I can.
Someone left their hammer in that machine. I should take a closer look. I bet one hit from this hammer would be loud as thunder. Whoever forged it must be a skilled blacksmith. I should look for a trail with my focus. I'll put these in my pack. There, machine's vulnerable. Vagy a szart szétlövött a melkasának igazából megpusztul. Hát azt be tudom fogni, elvileg be tudom. If I find the right cauldron, could learn how to override this machine. Majd találok.
Not much point to using acid here. Machine's jaws. I have high ground. Mozz, igen. Akkor ezt kapd el. Van áthát. Szóval nem tudom eltalálni. Na végre. A szartokat valami ott eltalálni. Ujjj. Mi vagy te? Kis köcsök. Na, visszajöttek, jó. Those machines should have the parts I need for the igniter. I should scan one of them. My focus can show me where the part is. That'll help. I'll have to detach it before the machine goes down.
Okay, got the parts for the igniter. Now I just need to build this thing. There's a workbench near the entrance to the facility. From your time tinkering with Hades? Tinkering? More like extracting valuable data. Halló, Scud? Gondoltam még este egy órácskát, még így játszok egy live-ba másfelet. Ugye amikor írtam meg néztétek hogy csináltatok a fának helyet, akkor meg izével toltam azzal a Last of Us-szal, az ahhoz képest az nem volt rossz. Úgy érdekelt is a történet. Itt meg ilyen tech kengurukkal harcolok éppen. Hát, ja, végül is mondhatni. Jó, de hát nem úgy szoktam, hogy egy játékra fókuszálok, csak azt játszom, hanem most így. Igazából én valamilyen szinten visszajelzést is nézek, hogy kit mit érdekel játék. Ha valakit valami mondjuk nem érdekel, akkor azt igazából akkor fölösleges úgy közvetítéssel játszani. Például Harry Pottert már úgy fogom majd játszani legközelebb, hogyha az eljutok odáig, hogy ezt már csak játszom PC-n. There. Should be able to use this to blow up that fire gleam now. Indeed. A useful combination. It's how I detached the processing orb from the horse in the first place. Great. Még érdekes, hogy eddig csak olyan játékokkal játszottam, ami... Úgy kell azt... Hát csak tűz... Ja? I'd step back if I were you. Így, értem. Finally. I think I'm in. Then by all means, proceed. Bet I could use this igniter if I find more places with fire gleam. Focus on the task at hand, Aloy. This whole place is flooded. And there's another gene-locked door on the other side. But that's where any Gaia backups would have been stored. I have to find a way to get over there. És azon gondolkodtam, hogy szerintem elkezdek ma 7 környékén
4-8-kor Avatárt nézni majd, a kékeket. Ugye a 2 már kint van. Disney Pluson is lehet, ezt megnézem. Nem tudom, ti terveztek-e valamit? Ja, a tévém? TV-tesztek mennek? Ez hogy fut például? Most merre kell menni? Egyébként neked ez a... Ja, a PC? Az a... hogy is hívják? Az a AI kép generálás, az egy külön funkció egyébként neki. Amit mondta, hogy AI... 480p beállítja 720p-re, simán. Hogy ez egy ilyen külön funkció neki, vagy... Hát még azon igazából... Hát... Apa. A fenébe. Még az biztos, hogy azzal a tévével nem lesz gond egyáltalán. Ma úgy értve, hogy... Meg lehet olyan technológia igazából, hogy... A rossz minőségben is jó minőséget csinál. Hát itt jön ki az AI, az a mesterséges intelligenciának a... ez a fajta hozzáállása. Hogy tud olyan minőségben. Hát végig is feljavítja a képminőséget igazából. Hát mondjuk igen, az veszélyes mondjuk. Mondom neki, hogy filmet közvetítsd, azt mondja, hogy nem. Azt nem. Jó, ennek mennyi valószínűség, hogy a fegyverek így még romlanak? Fú. Oda kéne feljutnom. Tényleg szút, hónapban már munka van, mi? Véget ért a szabadság, vagy hát a betegség. Én is egy napot voltam ugye múlt héten, pénteken, azt... Az képest elég gyors eltelt az egy nap. Might be a good idea to drop that ladder. Jaj, föl kell menni.
Hát igen, de gondolom már, vagy vissza kell menned hozzá a It's dokihoz. locked. És majd utána? But there's some kind of Lesz valami. device next to it. Energy cell. That did it. Ja, aha. Hát ja, meg főleg amit ugye mondta is, hogy a főnök mit mondott. Mi vár. Kicsit kell dolgozni is. Meg hát abból is igazából már nem sok van hátra, mert jövő hét péntek az már elsője. Utána rá egy hét múlva lesz 7-e. Utána még egy hét, és azutáni való héten már ugye az utolsó hét lesz. Tehát igazából még összesen 3 hét van ebbe a hát karácsonyig. What was this room for? Looks like there is another console that needs power. De jó vagy. Sok szutyok. Sőt, hallottam, hogy jövő hét után, következő héten elvileg kapunk a cégnél ilyen Mikulásra ilyen dolgokat majd. Ilyen csokit, meg ilyen kis borítékba egy kis lovet, tehát hát lehet, hogy nem kapok olyan sokat, mint nem vagyok olyan sokáig a cégnél, de lehet, hogy mégis. Igen, az jól hangzik. This console shut down. Meg elvileg a prémium is jó lesz majd. What do we have here? Úgy mondják, hogy nem smucig a főnök. Azt ő megadja, amit kell. De ez még majd kiderül. Elizabeth. And Travis Micsoda Tate. PC. Tényleg jövő héten megérkezik neked a monitor set, mi? Szóval akkor mehet majd az építés, meg a LTS 2 beállítás 3 monitorra. This isn't a prank, Travis. I know. All I did was just script a couple of avatars. A little you, a little me. To deliver our message of doom. Real Hát akkor valószínű, igen. personal-like. Would you just send it? Soon as it's done Ha nem piling, izékednek a then you postások. and me should celebrate. I brought party fixings, pizza rolls, absinthe, a couple of hacky sacks. Még nekem volt olyan, hogy a I'm heading back to Bryce as soon as this is központi done. posta képes volt elküldeni a városba, ami tőlem 15 kilométerre van. How is it that someone like you És PG házasszállításra kértem, tehát a városba elmegy,
és a körzeti postás meg kihozza. Ehelyett jött később, a körzeti postás kijött időben, az a posta meg később ment, és így nem tudta kihozni aznap, hanem csak másnap kihozta, csak azért, mert hogy... Mert ugye írtuk, most mondtuk neki, hogy ki tudná másnap hozni. Mert eredetileg nem neki kellett volna kihoznia, hanem egy fuzárnak. Always admire you from afar, Liz. It's where my mama's grave. Most mi a lényeg? Travis was wrong. Tehát őre kell mennem. Elizabeth was trying to make sure life had a future. She Ja, most cared kinyitotta a about felső everyone. szintet. I'm not so sure. The exception walk a path of solitude, Aloy. As you and I are well aware of. There's another panel up there that I should be able to pull open. I'll have to climb higher to reach it. Na, vagyunk. Engedd el. Jó. Ezt engedjük le, még mielőtt körbe kéne jönnünk. Úgy. És akkor jump out. Bár lehet, hogy oda nyilaznom kell valamit. Sőt, biztos is. Igen. Don't think my pullcaster can latch onto that from here. I'm gonna have to jump. I can't make that jump. But if I glide... Mondjuk még pénz egyébként. Here I come! Meg ez a Fortnite-os ugrás volt. Ne, hát ezt elcsesztem. Ja, értem, hogyha továbbra is elcseszném, akkor vannak ezek a Don't think I'm gonna get to the door from here. plusz létre, akkor ne kelljen körbevennem az egész pályát.
Nem egy hülyeség egyébként. Ha, igen. Várom, az meg is itt fel tudtam jönni. There's more of the facility over there. I better take a look. Aha. Majdnem. I'll shake it out as I go. Úgyhogy az Avatar 2 az mekkora? Mennyi időt vesz igénybe? Víz útja. 9-10. De hogyha most kezdem, akkor beleférek egy olyan 4-11-be. Jó, hát akkor ezt még egy párszor megpróbálom, és tehát sem jön össze, akkor majd innen folytatom. Ah. I should be able to glide over. Hova kell menni? Hello Blanka, üdv megint. Na most pont a vége fele jöttél már, hogy már egy órát letoltam. És nem sokára be is fejezem, mert vége a hétvégének még egy filmet ilyenkor általában meg szoktam nézni, és pont There's another locked door. az van, hogy Looks like this is connected to the door. It needs a ó, code hát to nem open. tudom a kódját, hogy ezt majd meg kell nézni mindjárt. Hát semmi problémát. Akkor jössz, amikor tudsz. Balls, dude. How loud is it out there? Outside the noise dampening field? 150 decibels? Well, I guess we got privacy. What's the hap, Trav? You and me go back a ways. But I never saw you cheat no one. Kéne innen egy kód. 7482. Why start with First Bardine? ran a lot of malware before Zero Dawn took over. I was gonna tell you about it. One of them. They get a is copy of Malware. Gaia. I get a spot on the Odyssey. Hoppá. But I told them, I said, make it 2 spots, because I'm bringing my friend Trav. 82. Gosh, Hank! Sounds like the dampening field done slipped. Majd nézem majd az Avatar You 2-t. alright? Egy kis nosztalgia. De majd 7-én majd a játékot játszom. Hát majdnem ugye annyi közös van bennük, hogy mind a kettő PS5-re van. Igazából. Már mind a kettő posztapokaliptikus, csak itt nem zombik vannak, hanem robot dinók, meg ilyen okos törzsek, meg nem tudom. G-módosítás. Hát ebben nincsenek. There's the door. Getting close. Na, közeledek. Igen. Hát azért csak a mesékben van. Basszus. Ezt hívják igazi cuminak, hogy azt nem nyitottam ezt a létrát.
rush of air. Most van lesz baj. Egyébként is nagyon szép játék, meg jó kitalált, meg ilyenek. Ja. Akkor máskor ne a kört nyomjam, hanem a négyzetet, az csak elengedi, és nem. Löki magát. De a Dead Rising-kal nem játszottam, úgyhogy ezt nem tudom elképzelni. Yes. Ezt akartam egyébként. Még pont a cél előtt még egyszer beleessek a vízbe. Hol? Mármint azért kérdezed, mert hogy neki van téve a karácsonyi fénysor a live fölött? Hát nincs, csak kitettem, mert hogy úgyis lesz lassan karácsony, tehát már csak egy hónap van hátra, így gondoltam kiteszem. Igazából nincs, csak úgy voltam vele, hogy miért ne. Na hát ez jó, hát ezt nem hiszem el. Na megint szenvedjem végig a magamat a pályán. Nem, utoljára még egyszer, ha megint lesk, akkor itt lesz vége, és akkor majd legközelebb a túloldalon folytatom. Ja nem, nincs semmilyen event, csak már most megcsináltam előre, hogy sőt, ilyen egyébként. Ez a nyitása. Ez a zárása. Ugye nem ugyanaz, starting tune. Ez ugyanaz a kettő, nem mindegy, ezt majd módosítani kell. És akkor majd... Még tervezek még kis animációs fenyőfát a sarokba. Ha valaki feliratkozik, akkor meg egy Mikulás jön. És integet, azt hiszem. Még van valami tilinkelő zene is mellette. Köszönöm szépen. Na jó, hát igen, ez most itt akkor ennyi lesz, mert most én nem akarok ezzel már szenvedni, mert sürget az idő sajnos, nem szeretnék lenni sokáig.
Viszont a filmet se szeretném félbehagyni, úgyhogy muszáj. Úgyhogy vizes alójjal köszönök el innen. Így. Csak meg ne fázzon. Na. Hát akkor ez ennyi volt. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Folytatjuk. Hát hónap nem tudom, de lehet, hogy kedden igen. Na. Jó hét mindenkinek, sziasztok!